A mai 17. kerület 1950-ben jött létre, előtelepülései közül 4-nek volt önálló zsidó hitközössége, mindegyik rendelkezett zsinagógával és temetővel. Filmünkben ezek nyomait kutattuk. Előkészületek és kutatás után az első állomásunk a Rákosligeti zsinagóga volt. Ez az épület 1914-től 1944-ig működött zsinagógaként. A háború túlélte, 1953 és 82 között pedig helyi bíróság volt. Az elhanyagoltság miatt 2009-ben le kellett bontani. Ma a helyén 2 családi ház áll. Következő úti célunk a Rákosligeti temető volt, ami a legjobb állapotú az összes közül. Bár nem egyszerű megtalálni, szerencsére egy róka és a gondnok a segítségünkre sietett. A legrégebbi sírkő, amit találtunk 1913-ból, a legújabb pedig 1940-ből származott. Ezeken kívül voltak szinte olvashatatlan és jelöletlen sírok egyaránt. A Rákoscsabai zsinagóga megtalálása ugyan nem volt unalmas, de egyszerű sem. Az 1925 óta működő épület 1950-re teljesen lepusztult. Az egyetlen mai napig fennmaradt része a 3 kőoszloppal díszített kerítés. Az épület helyén később középműködött, ma pedig szépségszalon található. A 4. állomásunk a Rákoscsabai temető volt, viszont itt hosszú barangolások után sem találtunk semmit. A Rákoskeresztúri zsinagógát a háború után lebontották, még az utcája is eltűnt, helyére lakótelep épült. Az 5. helyszín a Rákoskeresztúri temető volt. Az előző hiányos kerítésű helyekhez képest ide nehezebb volt bejutni, de kutatásunknak még egy kerítés sem szabhat gátat. A temető koráról szinte semmi adat nincsen, de a legkorábbi olvasható sírkő, amit találtunk 1889-ből, a legújabb pedig 1948-ból származott. Itt van eltemetve Fuss Ignác is, a Fuss kastély egykori tulajdonosa. A kastély ma könyvtárként működik. Következő úti célunk a Rákoshegyi temető volt. Itt alig találtunk izraelita sírokat, úgy tűnt, hogy nem voltak vallási alapon elkülönítve. Csak a díszítésük és a kereszt hiánya miatt gondoltuk, hogy némelyik sír zsidó volt. Visszatérő motívum a koszorú és a pálmaág. Az egyetlen éppen maradt emlék a Rákoshegyi zsinagóga. Szerencsére, és mivel megvannak a kapcsolataink, sok információt tudtunk róla szerezni. Az 1920-as évek végén építették. A háborúban megmenekült az épület, mert az itt állomásozó német katonák légvédelmi raktárként használták. A háború után kempingüzem raktár lett, majd az 1960-as években az MTA könyvraktára működött benne. 1993-ban a baptista egyház megvásárolta. Felújították, majd 1997 óta baptista imaházként használják. A bizánci stílusú épület teljesen szimmetrikus. Színes üvegablakait kitörték, ajtaját elszállították, a helyük viszont a mai napig ugyanaz. Az eredeti bejárati ajtó még ma is megvan az Erdős Renéház tulajdonában. Az épület elé ültetett 2 hatalmas fa szinte ellehetetlenítette a fotózást, ezért bosszúból mi is beálltunk eléjük, meg néhány macska is. A baptista gyülekezet egy idős tagjától, Peti bácsitól tudjuk, hogy a tetőt és a karzatot faragott faoszlopok tartották, a tóraszekrény pedig a keleti falnál állt. A nők számára 2 karzat volt 2 lépcsővel, a férfiak pedig az alsó részen ültek. Peti bácsi azt is elmesélte, hogy kisiskolásként sokszor áthívták a zsinagógába meggyújtani szombaton a gyertyát, mivel a zsidóknál ez is munkának számít. Hallottunk egy történetet arról is, hogy nemrég előkerült egy diáklány, Fürst Anna imakönyve, amit 1932-ben kapott. Nagy valószínűséggel ő is a Rákoshegyi zsinagógába járt, azóta az imakönyvet eljuttatták Izraelbe, egy múzeumba, ahol magyar zsidó emlékeket állítanak ki. Amikor elolvastuk a feladatot, szinte semmit nem tudtunk a témáról, de mindegyikünk érdeklődését felkeltette. Különleges élmény volt saját kerületünket egy egész más oldaláról megismerni. Köszönjük a figyelmet!